kedvedért csak, hogy meg tudjad kóstolni, mert úgy látom kezd leesni a vércukorszintet, megállítjuk az egész sort. A vércukor szintemben végül nem volt gond, de ez talán alap, ha az ember beszabadul egy csoki gyárba, ráadásul a szaloncukor gyártás csúcs szezonjában, szeptemberben. A szaloncukorról persze sok újat már nem lehet mondani, én magam is láttam kisüzemi, manufakturális gyártást, láttam nagyüzemi verziókat, viszont mikor a kettőt ötvözik, az igencsak ritka, és ez jön most. Kézműves, manufakturális dolgok behelyezve, üzemi körülmények közé. Hát igen, amellett, hogy nyilván végigvesszük a legfontosabb hogyan készül részleteket, a fókusz most azon is lesz, hogyan lehet napi több tonnás gyártási mennyiségekkel megugrani, hogy a csoki állagra, küllemre mindig ugyanazt tudja, hogyan gyártatók le a krémek, töltelékek, hordónyi mennyiségekben, aromák nélkül szinte kizárólag természetes anyagok felhasználásával, de nyilván érdekes az is, mik azok a műveletek, amiket a mai napig emberi kezek végeznek, és mihez kellenek már robotok. Makláron járunk a Stümer üzemében, vég Robi lesz majd, aki kísér és bevezet a titkokba. Ő egyébként szaloncukorban nagyon otthon van, de mondhatjuk úgy is, nem ma kezdte. Én gyártottam régen Konzum szaloncukrot, amivel ilyen csúszlizni lehetett, olyan kemény volt. Tényleg. Ami nem volt csokoládéval mártva, utána később már csokoládéval is mártották. Ez az elmúlt rendszer klasszik Konzum szaloncukor. Mert ugye háború után nem volt pénz csokoládéra, alapanyagokra. A cukorból? Csak cukorból van, szinte ilyen habosított cukorból, és azt adták el. Hát a Konzumhoz képest igen nagy a kontraszt, majd meglátjátok. Az üzem két nagy részből áll. A gyártóegység mellett közvetlenül található egy hatalmas raktár, ide kerülnek a gyártásból, természetesen megfelelő hőfokon tárolva a késztermékek, de ide érkeznek be az alapanyagok is. Az alapanyagokat nézeketve ez akár egy ital nagyker raktára is lehetne, van itt bor, perskő, kávé, pálinka, rum, de ez nem egy ital nagyker, ez egy édesipari üzem, ahol, mint látszik, próbálnak, amit csak lehet, természetes összetevőkkel megoldani. Az üzembe csak a megfelelő higiénés szabályok betartásával és csak megfelelő védő öltözetben lehet belépni, a hajháló is, bármilyen menő is legyen a frizura, természetesen kötelező. A túrát az előkészítőben, azaz a krémkonyhán kezdjük, éppen éttrüffel krémet főznek, ez egyébként a legnagyobb arányban felhasznált szaloncukor töltelék. Itt most beletettek csokoládé pasztillát, vagy legalábbis ezt a korongot. Igen, összekeverik rumot, mézet, alzsírt, és akkor ebből lesz a krémünk. Ez egy marcipános burokba fog menni. Készítünk egy marcipános csónakot, és abba fogjuk beletölteni az étrüffel krémet. Úristen! Nem vagyok cukrász, meg tudod, ez most így ilyen szakmázásnak tűnik, de hogy rohadt erősen lehet érezni, hogy nem aroma, hanem frankona rum. Az aromáknak alapvetően van egy ilyen nagyon kellemetlen ilyen mellékíze, amit még percek után is érzel, mint hogyha higító lenne, vagy valami hasonló. Viszont a természetes anyagoknak ez nincsen. Amint lenyelted, az íze megszűnik, nincsen mellékíze. A krémkonyha tehát az a hely, ahonnan az üzemben működő három gyártósort ellátják töltelékekkel. Ha csak a szaloncukrokat nézzük, akkor is nagyjából 40 féle töltelék létezik jelenleg, de az igazi kívás nem is feltétlenül a sokféleség, hanem, amit már volt róla szó, az egyes verziók alkalmassá tétele a nagyüzemi gyártásra. Szinte kizárólag természetes alapanyagokkal dolgozni, ugyanis már akkor is kihívás, ha csak pár ember számára készül a desszert otthon a konyhában. Itt azonban nem csak arra kell figyelni, hogy a töltelék íze stimmeljen, hogy működjenek együtt például az alkohol vagy éppen a tejszínfázisok, de fontos a viszkozitás is, azaz, hogy a legyártott krémek ne ragadjanak majd be a gyártósoron a gépek csöveibe. Az üzemben a legfontosabb alapanyag természetesen a csokoládé. Nagy mennyiségben használják a krémekhez is, de elsősorban természetesen a burkokhoz, hüvelyekhez. A csoki legnagyobb részt ilyen zsákokban érkezik Belgiumból, majd az olvasztó helység üsseiben készítik elő a gyártáshoz. A folyékony, megolvadt csokoládé egy kihagyhatatlan lépés a temperálás után kerül az üzembe. A temperálással érhető el, hogy a megfelelő időben és a megfelelő formában menjen majd végbe a kristályosodás, azaz a megszilárdulás. Az üzemi túrát a már említett marcipános étrüfeles soron kezdjük.
Eredetileg mandulából készült a marcipán, már az ókorban is. Ókorban is volt marcipán? Igen, méghozzá azért, mert hogy a katonák ebből sok fehérjét, energiahidrátot, meg zsíradékot tudtak szerezni, és ezért készítettek először marcipánt. Most már nem csak mandulából készítünk marcipánt, hanem például dióból. Bocsi, akkor még nem volt finomított cukor, akkor az ókorban méz és mi volt a marcipánban? Valamit biztos, hogy beleraktak. Jó, de... Ilyen meglepő kérdéseket. Ja, de hát akkor még nem volt finomított cukor, de oké. Okay. Simán csak, hogyha összekeverték, de egyébként akkor még ilyen kő mozsarakkal összezúzták a mézzel a mandulát, és akkor különböző gyümölcsszirupokkal, és akkor abból készítették. Abból készítették, de a lényeg, hogy olajos mag, valamilyen cukor, édesítő, cukor, igen, és víz. Akkor, és víz. Amit hallottuk, a marcipán sokféle lehet, azaz sokféle olajos magból készülhet. Így például a mandula mellett dióból, aztán van, hogy keverik a különböző olajos magvakat, de készülhet akár barackmagból is a marcipán, ez a percipán. Aztán kategóriákba is lehet az alapján sorolni az anyagot, hogy egyszeres, kétszeres, vagy éppen háromszoros. Egyszeres marcipán, ami azt jelenti, hogy ugyanannyi mandula van benne, mint amennyi cukor. Léteznek alacsonyabb minőségű kétszeres, meg háromszoros marcipánok, ott sokkal több a cukor benne. Az, hogy egy marcipánnak, mert sokan nem szeretik a marcipánt, az, hogy egy marcipánnak milyen kesernyi és... Mondhatom az első élményemet, és egyébként erre tudom, hogy készültél is, sokkal édesebbre számítottam, mert hogy édesebbhez vagyok szokva. Azért, mert ez egy egyszeres. Tehát kevesebb cukor van benne, mint más marcipánokban. Mert hogy az édességet majd nem ennek kéne, nem ez adja az édességet, hanem a töltelék, gondolom. Minden ad bele édességet, de az a lényeg, hogy ne egy túl édes valamit kapjunk a végén, hanem egy harmonikus ízvilágú. Az édesség ne nyomja el az ízeket benne. Hogyha túl édes valami, túl cukros valami, akkor az túl gej lesz. Mi pedig azt szeretnénk elkerülni. Kiformázunk egy ilyen kis marcipán csónakot belőle, egy ilyen teflonhengerrel, és ezt utána beletöltjük az előbb kóstolt étrüffel krémmel. Hogy itt folyékony legyen, amikor betöltjük, de amikor a hűtőalagúton keresztül megy, valamennyire megszilárduljon, csak annyira, hogy a csokoládéval le lehessen mártani, ahhoz előtte temperálnunk kell a krémet is. Nem csak a csokit temperálják tehát, hanem a különböző töltelékeket is. És mivel a csokoládén belül a kakaóvaj az az összetevő, ami a kristályosodásért leginkább felelős, az egyik nagy gyártási trükk, hogy szinte minden krémhez, töltelékhez adnak kakaóvajat is. A temperálási értékek monitorozására egyébként van itt egy külön műszer, ez a tempirozógép. Amint betöltésre került a marcipán csónakba az étrüffelkrém, már is jön az első hűtőalagút. Amikor már keresztül jött a hűtőalagúton, akkor érkezik az első mártógéphez. Minden, ami olajos magból készült, tehát az összes fajta marcipánnál dupla mártást használunk azért, hogy az olajok ne tudjanak a felszínre vándorolni. Lemártjuk a betöltött korpuszokat egy speciális tejcsokoládéval, aminek a viszkozitása nagyon híg, nagyon alacsony viszkozitása van. Az első csoki réteg tulajdonképpen egy fedőburok, egy belső védelmi funkcióval, erre jön a második körben a végleges külső csoki máz. A felesleget mindkét fázisban a gép lerázza, lefújja a korpuszról, és visszaforgatják a rendszerbe, így nem vész kárba anyag. A második csokizás után újabb hűtés jön. A kés csokoládék bemennek a hűtőalagútba. Egyébként a csokoládé temperáltsága nem csak berendezéssel mérhető, hanem már a szemünkkel is, hogyha megnézzük, a mártógépen, amikor kijöttek a mártógépből kijöttek a csokoládészemek, akkor még nagyon fényes látszik. És ahogy viszont megyünk arrébb, itt már elkezd egy kicsit mattulni. Ez azt jelenti, hogy a kristályosodás beindult, a csokoládétemperálás tökéletes volt, és a végén újra ki fog fényesedni. A második, ahogy a végső hűtő alagutazás 5 percig tart, 12 fokon, ennek során teljesen kifagy a csokoládéburok. A hűtő alagút után és a kanyar előtt még egy fémdetektoros kapu következik, majd a szaloncukor online, azaz azonnal megy a csomagológépre.
Ennek az a különlegessége, hogy még régen külön le kellett szedni a végéről a szaloncukrokat, rekeszbe, külön ilyen kis papírral elválasztani őket, külön egyesével felrakni a csomagológépre. Ezt most ezzel a berendezéssel teljesen ki tudtuk váltani, és online megy a csomagolás. A szaloncukrok tehát a csomagológépre mennek, a gépen belül 4-5 apró villámgyors fázisban megtörténik a csomagolás. Elég beszédes egyébként, hogy a csomagológép volt az egyetlen olyan masina az üzemben, amivel kapcsolatban azt kérték, ne készítsünk róla részletes felvételt. Azt hittem, hogy itt majd a izé lesz a nagy titok, a hőmérsékletek, temperálási titkok, de akkor a csomagoló is nagy titok. A csomagológépről lejövő szaloncukrot a hölgyek kézzel dobozokba pakolják, ez a lépés ránézése nem lényeges, de közben, mint majd látjuk, nagyon is az. Mi ezt tesszük egy tálcára, és a robot most rakja egyenként szépen, de ezt valamikor mi kézzel csináltuk. Ebből 3 szem ment, mindegyikből, és azt mindegy egy-egy ember rakta, szalagon ment. Meg hát sok minden, tehát a korfú szeletet is kézzel csomagoltuk, meg sok minden, talán sokat újult. És azért is jöttem vissza nyugdíj után, mert szeretek itt dolgozni. Külön a lányok úgy szedik le a tárcába a szaloncukrokat, hogy pont egy robot egy fogással meg tudja fogni. Hogyha véletlen el lenne csúszva, akkor nem tudná megfogni és elejteni. Úgy vannak betöltve ide ízenként, hogyha fölülről megnézed, mindegyik különböző ízű, mindegyik robot más ízt rak. 3-szor nyúl bele, utána pedig a tálcát is lerakja külön. Amikor belerakták a dobozokba, akkor a kéz dobozok azok innen mennek át futószalagon a cellofánozógépbe. És utána már az is automatikusan bedobozolja és megy a raklapokra. Amit az eddigiekben láttunk, az volt tehát a mártásos eljárás, a marcipán hajóba töltött étrüffelt lemártották duplán csokival. Mártásos verzióval készül a nagy hazai kedvenc, a zselés szaloncukor is, erre is ránézünk nem sokára, de most már egy emelettel feljebb jöttünk, ezen az üzemrészen már öntéses eljárással gyártják a szaloncukrot. Azokban a kék öntőformákban készül, és itt jönnek ki a kész termékek, amik már fényesek, csillognak, és mennek ezek is online a csomagológépre. Megnézzük, hogy hogyan is indul a folyamat, végigmegyünk rajta gyorsan. Először képezünk egy csokoládé hüvelyt, ami itt készül, beleöntünk egy kis csokoládét, ezt el kell rázni, mert tulajdonképpen ez lesz a szaloncukornak a teteje, és hogyha levegő buborék szorult alá, akkor az látszana, amikor kiszedjük. A kék öntőformába töltött csoki tehát a szaloncukor külső héját, a hüvelyt adja majd. Épp ezért a következő lépésben jön a nagy trükk, a hidegprés. A hidegpréselés lényege, hogy egy fémszerszámmal megnyomják a forma üregeit, és mivel a szerszám jéghideg, az üregben lévő csoki azonnal ki is dermed, ezzel elkészült a héj. A trükk, hogy a szerszám mérete pont 1,5 milliméterre kisebb, mint a forma belseje, ebből aztán azt is könnyű kitalálni, hogy 1,5 milliméter lesz a falvastagság. Így néz ki egyébként az öntőforma a préselés után. A csoki hüvely már kialakult, de még nincs teljesen kifagyva, még nem elég kemény. Ezt a fölösleges peremet, ami rajta van, ezt egy lehúzó késsel, illetve letoló késsel tulajdonképpen letoljuk, és utána már tulajdonképpen egy komplett gyűszűt kapunk, amiben már bele tudjuk tölteni a krémet. Tökéletes temperálásnak az a különlegessége, hogy a csokoládé kifagyás közben összezsugorodik, emiatt könnyen ki tudjuk venni a formából. Hogyha nem zsugorodna össze a csokoládé, akkor nem tudnánk a formából kivenni. És akkor ez a technológia nem működne. Kicsit meg kell törni előtte, és így ki tudom venni már. Elkészült tehát a hüvely, jöhet bele most éppen rumpuncsos töltelék, ami természetesen szintén a korábban látott krémkonyhán készült. Adom a kanaladat. Ezt is kérhetnénk. Rumpuncs töltelék. Jó már?
feliratkozom, úgyhogy nektek is fel kell iratkozni, ugye? Igen. Igen. Köszi. Miután betöltésre került a töltelék, a formában még mindig feje lefelé elhelyezkedő hüvely széleit infralámpa alatt picit megolvasztják, de csak éppen annyira, hogy hozzá köthessen a ráengedett, lezáró csoki réteg. Ez lesz a talp. Egy egyengető rázófázis után jön a 40-50 perces hűtő alagutas szakasz. A hűtésnek, illetve a megfelelő megelőző temperásnak köszönhetően a csoki éppen zsugorodik annyit, hogy egy kis trükkel már kiszedhető lesz a formából. Itt van egy olyan berendezés, ami egy kicsit megtöri a formát, amit az előbb kézzel csináltam, azt itt egy gép csinálja, megtöri a formát, hogy teljesen elváljon a csokoládé a formától. A formából vákumos tappancsok segítségével robotkarok veszik ki a szaloncukrokat, majd helyezik át a szalagra. A csomagolás itt is online megy, a gépből kikerülő szaloncukrokat a már ismert dobozokba pakolják, amiket aztán robotok vesznek kezelésbe. Láttuk a két fő eljárást, a mártásos és az öntéses módszert. A végére, mert azért ide az, ami mindig ez a sláger, jöjjön egy kis zselés szaloncukor. Ma ugyanez nincsen gyártás alatt, de ha lenne, ez is a mártó soron menne. Piciben be is mutattuk, hogyan. Kedvedért csak, hogy meg tudjad kóstolni, mert úgy látom, kezd leesni a vércukorszintet. Megállítjuk az egész sort, és felrakunk egy kis zselés szaloncukrot. A zselés szaloncukrot is ezen a gyártósoron készítjük. Először ki vannak öntve a püréből főzött, különböző gyümölcspürékből főzött zselék, a zselékorpuszok, és azokat tesszük fel egyesével a mártógépre. A hagyományos zselé az tulajdonképpen cukorból, vízből, aromából, meg pektinből készül, ez pedig gyümölcspüréből. Aha, már jönnek. Vegyél egyet. Mit tippelsz, milyen? Hiába súgok meg itt a mikrofon. Zselés ízű szaloncukor. Kampion. Zselés? Nagyon jó. Milyen? Tippelni kell. Zselés. A videó most Tümer támogatásával készült.